Mindenkinek, én Freeman Gaming Andi vagyok, és üdvözöllek titeket a mai videóban. Ebben a mai videóban az Open the Box, vagyis Unboxing videóval fogok játszani. Már látjátok is a képernyőmet. És ki kell nyitni a dobozokat, és akkor ami benne van, azt kapjuk. Remélem, hogy tetszeni fog nektek ez a videó, ha igen, akkor like, ha nem, akkor meg egy unlike. Ezzel élezem. Iratkozzatok fel, és kapcsoljatok be a csengőt, ha nem tettétek meg. Köszönöm szépen! És most jön az a része, amit nem értek. És újabb 3 doboz. Azt a 1000 forintom van-e? És újabb 3 doboz.
Egy lámpabúra, jaj! Jaj! És a konyha is megnyílt. Király! Yeah! Szipi-szopi! Egyszer, így né. Egy tető. Yeah! Megy a konyhába, király! Nem, ja nem, azt hittem a konyhába megy. Megint 1000 forint, yeah! Osztva, de jól néz ki, ezek a konyhai dolgok. Egy mikró, yeah! Egy váza, yeah! Létre, vagy mi? Yeah, nem, asztal. 800 forintom van. Újabb 3 doboz. Oh. De mi van, hogyha ezért? Mi van, ha ezt kibontom? Nem tudom tenni semmit.
Ja, ezek csak izék ilyen valamik. Na most mi lesz, amikor azt kibontom? És holahová tenni kell? Akkor ki kell dobni megint? Nem már. Ja, tudtam, hogy aztán. Jéj, és ez a szoba már. Nem sokára kész, még 1, 2, 3, 4, 5 dolog, és aztán a konyha jön. Király, királymód. 700 forintom van. Legyen ez. Újabb 3. Egy mikró. Király, királymód. Ládikó. 700 forintom van, és ezeket meg tudom menni, ezt ingyen az elsőn, ezt videó alapján kapom meg, ezt meg 300-ért. A videót is 100 forintért. Na de van 700 forintom, na mindegy, úgyhogy. A mai videó most ennyi volt, 13 perc után van, úgyhogy remélem, hogy tetszett nektek ez a videó. Bocsánat. Ha nem tetszett nektek ez a videó, hagyjanak akkor like, ha nem, akkor meg egy unlike. Ezért iratkozzatok fel, és kapcsoljatok be a csengőt, ha nem tettétek meg. Köszönöm szépen! És találkozunk holnap. És minden egyes nap, hétfőtől csütörtökig. Tőletek a legjobbak. Az isteni egyetlen eredeti tutti frutti ízű tutti juice sweet tea legyen veletek. Sziasztok!